fontos dátum, mely az emlékemben él. Hajnal csillag, te aznap születtél. Egy pár évvel később ma felköszöntünk. Az Isten áldása, hogy itt vagy köztünk. Szívemben szivárvány a ső és napsugár. A család boldog szülinapot kíván. A színes tortádon a gyertya ég. Lehúny szemmel kíván, mit szíved kér. Olyan az egyéniséged, amit mindenki szeret. Ó, pénzzel ez nem pótolható. Örömkönycsepp gyűrűjében öleljük egymást. A legfontosabb az Isten és család.